Úgyhogy mint az, hogy agyatlanba megy mindenki, azt jó, max meghal. I need more time. Ja, szóval, hogy most ez olyan, hogy hogyha mondjuk megvettem 70, megveszed 70-ér, és mondjuk játszol vele pár száz órát, akkor mondhatod, hogy jó, megérte. Ott van, mit tudom én, a Poe, amivel játszottam mondjuk több ezer órát, az potenciálisan nem is költesz rá pénzt. Csak pár, mit tudom én, te egy kész testtövet veszel, tudom én, 10-20 euróért. Akkor meg ahhoz képest hasonlításban ez kevésbé éri meg. Barbár leveling? Hát szerintem szarabb, mint a Mage meg a Necro. Kb. 3 óra 20 perc volt 0-25-re. Azzal a dungi farmolással. Semmilyen leveling gear, meg semmi legendary nélkül, amit nem útközben találtam. Hát 0-25-re amúgy nagyon ugyanolyanra tenném. 0-25-re nagyon ugyanolyanra tenném a druidot meg a barbárt. Hát azt nem hiszem tagja. Ahhoz nagyon... Ja, így is sokat streamelek, de ahhoz valószínűleg ennél többet kéne még, és csak erre koncentrálni. Valószínűleg az elején így sok Diablo lesz, de aztán meglátjuk. Főleg ugye nyáron lesz, nyáron azért hát lehet egy kis IRL, egy kis akármi más. De lehet World First, ugye? De valószínűleg ahhoz egyébként egy csapat kellene. Amint hogy több emberes szituáció. Főleg HC-n. Több emberes kooperáció ilyesmihez. De hogyha tudom én, más is esetleg fog HC-zni, én örülök, hogyha... Ja, olyan. Most ez így jó is volt, és Cucu is itt volt HC-n. Szerintem Poén is volt, amit tudom én. Látjuk, hogy majd amikor kijön a játék, esetleg lesz még valaki más, vagy akár a chatről is, mit tudom én, érted? I'm not ready yet. I'm not ready yet. De ja. Hát Dani. I need more time. Hiszen Dani poéba is meghalt akt egybe. Dani kipróbálta a poéba HC-t, meghalt. Nem tudom, level 10 akárhányan. Vagy körül kétszer. Azt abba is hagyta. Jó, amúgy én azt mondom, hogy valószínűleg jó lesz az a game, ezért belegondolsz, hogy 70 euró, ott van a lasztapocs, az meg csak 30, azt amúgy lasztapocs kb. Jobb is amúgy. Kicsit akkor úgy érzi az ember, hogy akkor, lehet, hogy akarja ezt játszani, de 70 euró.
User disconnected from your channel. Kis drop. Tudsz, elment. A két goldot ér, a fix dropja 2 goldot ér amúgy. Ez nem mindenben. Amúgy. Hát ott... Az Azteposban van crafting. Itt... Jó, itt is van crafting, de ez nem crafting. Itt a lootot sem nagyon érzem, vagy nem tudom. Lasztaposba esik a loot, azt fölveszel egy fehér itemet a földről, azt akár le is craftolhatod. Hát, jó, ez igaz, de nem volt semmilyen olyan információ a craftingról, ami azt sugalná, hogy jó lesz. Főleg ezzel a betöröm a itemeket, meg ilyen crafting materiál, de igazából nem is nézed a crafting materiált, azt hol van? Ja, itt van. Crafting materials, itt vannak, whatever. És akkor le tudom craftolni, nem, hol lehet ezt megszerezni? Megszerzed, jó van, akkor lecraftolod, ennyi. Nem tudom, ilyen olyan felületes, leszarod. Így kell azt mondani, hogy lasztapokban így, meg mit tudom én a polyban és lasztapokban így jobban érzi azt az ember, vagy én legalábbis, hogy így van súlya dolgoknak, meg van értelme dolgoknak. Mint itt. Itt kb. Így, itt most a bétában azt hiszed, hogy esetleg legendary, nagyon jó rajta az aspekt, nem jó, akkor le kell csinálni egy olyanra, ami jó, és akkor annak így van, akkor ez így jó. Kb. Ez. Ezen kívül semmi. Szintet lépsz, semmi. Nem tudom. Még amikor szintet lépsz, az elején még okés, mert akkor unlockod a skill-édet, de egy idő után sárga itemeket kell rollolni. Tehát az semmi, az ebben a játékban egy lófasz. Oda mész, azt akkor van egy sárga itemed, egy statot rerollolhatsz, és egyre több pénz, ami azt jelenti, hogy farmolod a goldot agyatlanba, hogy egy statot rerollolj egy sárga itemen. Ez ilyen szuper min-maxolásnak kéne lennie. Azt itt meg ez az alap. Hogy nyilván ez később sokkal mélyebb lesz, mert nem csak legendarik lesznek, hanem legendary fölött még vagy 2 vannak relitik. Például a Lasztapokban már most van annyi content, mint ebben a játékban, Bloody. Tehát, hogy... ez a játék még nincs kin, az tény, de Lasztapokban már van annyi dolog, amennyi ebben a játékban lesz, amikor kijön. Nem tudom, régóta foglalkoznak vele, meg annak a stúdiónak nincs másik játéka, hogy elengedje azt a játékát. De, értem, amit mondasz. De ilyen alapon, hogyha megnézed a Diablo 3-ban mit csináltak az évek alatt, az se kecsegtető amúgy. Nyilván látom azt, hogy azt is nyilván valaki megunja, igazából mindegyiket meg lehet unni, én csak azt mondtam, hogy annak ott sokkal több, hogy nem tudom, érzésre sokkal több súlya van, vagy nem tudom, hogy lehetne mondani. Nagyobb értelme van, több értelme van dolgoknak. De nyilván a még jobb példa akkor nekem a Pone. Ilyen szempontból. Otthon már csak egy kicsit többet tudsz a craftingról, kicsit többet tudsz szinte bármiről, akkor már jobbnak érzed magad az átlag játékosnak, és az már alapból így jó érzés. Ott a karakter progression, és az, hogy tényleg elkezdesz egy kis faszom bottal, az, hogy mondjuk
2 linked, 3 linked lesz, 4 linked lesz, kirak skill pontokat, nem tudom, a skill gemet följebb húzott, hogy a spellt használsz, jobb fegyvered lesz, hogyha egy atakot használsz, aurák, curse, szia Zoli. De, ja, hát de nyilván ez már valakinek a másik véglet. Szia kínlás pápá. I'm not ready yet. I need more time. Don't leave. I'm not ready yet. De nem, tehát hogy jó, de mondja. De, tehát, ja. Igazából azt mondom, hogy mindegyik jó. Erre is azt mondom, hogy jó lesz. Csak potenciálisan valószínűleg, hogyha azt nézed, hogy mondjuk ár-érték arányba mit nyerhetsz ki ezek közül, melyikből, akkor ez a legdrágább. És ebből annyit, mennyi a poéba van, lehetetlen kinyerni, főleg úgyhogy még ki se jött, de még ha kijön, akkor se. Valószínűleg jó ideig nem is lehetne, nem lehet kinyerni, ebben a játékban nem lehet. Annyit, amennyi a last napokban van, annyit valószínűleg ki lehet, de ez a játék 70, az meg 30. I'm not ready yet. Ne oda a poét tehát amúgy szerintem ez lényeges különbség amúgy, és sokat számít például, hogy egy játékot el tudsz kezdeni ingyen, és hogyha úgy érzed, hogy tetszik, és tényleg az van, hogy jó, látom azt, hogy mondjuk nem férsz el, meg nagyon sok minden van, de fizetni kell, de eldöntheted azt, hogy na jó, kipróbáltad, jó, szenvedni kell, amúgy tényleg szenvedés most már a játék, de ki lehet próbálni anélkül, és eldöntheted, hogy akkor mondjuk akarsz venni, és még úgy is olcsóbb sokkal. I'm not ready yet. Tehát nyilván ez egy sokkal inkább eladható játék akar lenni, azoknak is el akarják adni, akik nem akarnak ilyen szezonokat játszani, vagy endgame-et, hanem csak a Diablo élményt akarják végigjátszani újra. Csak most a 4-et. Na, jó étvágyat, Pixel. És emiatt valószínűleg emiatt is ilyen a játék, hogy még több embernek el tudják adni, egy csomó olyan dolog van benne, ami egy tágabb rétegnek is eladható, vagy különböző rétegeknek is eladható. Hát amúgy valószínűleg azért van így lala, mert amúgy el akarnak rakni mindent a játékosok. A játékosok nagy része nem tudja, hogy mit pakoljon el, vagy mit akar elrakni, ezért pippak televenyeztes.
Hát ahhoz, hogy ezt ténylegesen meg tudjuk mondani, Zoli, ez ki kell várni a teljes játékot. Alapvetően inkább különbségek vannak, mint nem tudom, I need more time. jobb dolgok vagy ja. Ja, amúgy igen, puca. Ja, ezt én látom például teljesen, hogy van akinek ez az élmény, ez így nagyon kell. És egyébként ilyen szempontból a Blizzard mindig jól csinált ezt a marketinget. Van nekró, vagy van ilyen nekrósága. Hát ja, a Last Epoch-ban nincsen Descartes-ké. Mondjuk egyébként szerintem a Polynak is, meg a Last Epoch-nak is nagyon fasz a sztoria, de tényleg nincsenek ilyen... Nem is tudom, milyen... státusznak örvendő karakterek már. De a Poly, azt hiszem a Poly már annyi ideje van kint, hogy lassan vannak olyan karakterek, akik nem azt mondom, hogy ezen a szinten vannak, de... Hát jó, de és nem tudok mit mondani. Ja, nem tudok mit mondani ebből, tehát hogy basszák meg. Igazából nem is ők csinálják, mint hogy jól csinálják, a marketinget nagyon jól csinálják. Nagy gecik. De így is megvesszük, vagy megvettem én is. De akik igazán jól csinálták, azok akik még az OG Diablo-t csinálták, meg a Warcraftot, meg a Starcraftot. Mert az építette fel ennek az alapját, amit most el tudnak marketingelni. Igen, igen. De egyébként... Ja. Hát ja. I need more time. User joined your channel. Haló! Hello. Szia, Erza! Nagyon Na, Stuka pont kérdezte, hogy van a Last Epoch-ban ilyen nekróra hasonlítók azt, vagy karakter. Hát gondolom, hogy idézget minionokat. Igen, hallom, igen. Ez volt a kérdés. De mondtam, hogy van. Van, sőt, két klasszban is van. Lehetsz a természet férfia, meg lehetsz izé nekromanta, a halott mágus fiú. Az pont csaj, mindegy, de én nagyon gülös szemei vannak egyébként, és várnak róla a Rule 34-es cuccok, ha valakit érdekel. Tényleg? Ment egy... Ó, tényleg? No, még fölmegyek, megnézem ezt a kettőt, aztán beváltom a mulmuljaimat. A mulmulokkal. Murmur. Na, nézzük. Last Epoch. Fölrakva! Most nagyon dühös vagyok. Úgy szerintem a Rilmani Auction House-zal még egy csomóan el is fogadták, mert így majd szép pénzt csinálok a játékkal, és amúgy csomóan még csináltak is egy kis pénzt a játékkal. Óra sok pénzt lehetett keresni, hogyha nem voltál két IQ amúgy. De ettől függetlenül, ja. Ott volt például a egyik legjobb Echoing Fury, amit a gyerek vettem, ami egy roll offos volt. És ugye az NMA-hán volt hardcapelve, azt hiszem 500 euró lehetett a legnagyobb tételű tárgy, amit felrakhattál. És a faszi egyértelműen megvette 500 és visszaforgatta valami 27 000 euróra. A legdurvább Echoing Fury-t. A fikatúró gyerek, hogy hívták? King Kongorra. A Kongor az még a kezébe is tartotta. King Kongor. Fikatúró. Fikatúró gyerek.
Szegény azt annyira szar reputation volt, hogy megpróbálta átnevezni magát valami Ghostnak egyébként. Azt az mindenki tudta, hogy az valamilyen az volt a gyereknek, mert mindig ott cseteltek, hogy hello snoozer, ilyenek volt. My dearest Isten. wanders these woods alone. Na, poéban van itt ember. The Undying Range. Hát figyelj, Bizarnak is van elméletileg, de Undisputed Axe a játékban. Na mondjuk inkább oda kell menni, akinek azért van, mert hogy mit tudom, megölt egy boss versenyen. Ja. Ja, Ez igaz mégis. kemény. De régebben ez nem így volt, ugye régebben csak úgy lehetett, hogy 1000 Hát dolgot te fizettél, ja. dologban. Hát azért már korán kell feküdni. Hát, mármint hogy szerintem ez is jó egyébként, és itt Mert sokan amúgy, már bocs, megint beleszóltam. Mondjad. Hát nem, csak hogy sokan ezértek, hogy például a poéba ugye, nem tudom, sokak szerint így szal a trading, és egy csomó mindenki inkább interakció nélkül akar tradelni, és azoknak meg így úgymond jó az AH, de szerintem a poés trading ezerszer jobb, mint az AH. Hát, a poés trading egy dogwater, a HC-n még azt mondod, mert ott mindenki visszaír, de még ott sem mindig. Hát jó, de az már a játékosok miatt szar, nem pedig a rendszer miatt. Hát, de a rendszer nem segít abban az, hogy a játékosoknak egyszerűbb legyen a tradelés. Az lehet. De mivel van interakció, konkrétan alkudozni tudsz, beszélgetni közben, elmondhatod, hogy ez nem ér annyit, stb. Jó, neked megvan, nem, amikor mondjuk egy Divine Telt akarsz Chaosra váltani, és 98 emberre írsz rá, miközben senki nem ír. Mert a jó rendszer meg van csinálva az, hogy az első 60 ember az mind botokból áll, akik nem írnak neked vissza, vagy TND-ben vannak. Hát na jó, de ezzel most mit tudsz csinálni? Amikor valóságban nincsenek botok, de hogy... Nem Hát tudom, hogy valóságban is megoldás vannak, van. SSF, ugye? Nem, hát ugye az, amit mondtak egyébként, az lenne a legjobb, mert akkor viszont nem lehet azt csinálni, azt hogy egyébként, hogy hívták nem is tudom, hogy hívták, amikor csak a price fixerek, hogy, és ez tök jó kitalálték, mint hogy interakció úgy is lenne. Bemész valakinek a hideoutjára, ott van a ládája. De nem, nem lehet, nem. A mapodat. De nem az, hogy ugye már be kell invite-olnod. Thanks for skill! Ó, Zana! Ó, Zana mi? Baszki, ha most nem ment, várjál, így is játszol, de ha nem mentette el basszájba egyébként a automat, akkor nagyon tűrös leszek. Be ez a Kabal Online. Beáll szárosba, és megveszi, aki a képessége akarja, ugye? Nem, hát de ugye az amit csak kitalálta valami faszi, hogy oké, hogy ládából lehessen trédelni, ez a legértelmesebb ember volt amúgy. Ja. Mert nem az van az, hogy valaki kirakja olcsón, bum, valaki onnan is megveszi, bazd meg, nincs price fixelni, és hú de idegesítő lenne. Meg hogy azért az meg ugye fake hotlinkek, ugye? Csak azért, mert a itemnek ugye olyan a background, hogy nem lehet látni, hogy tényleg hotlinke vagy sem, hát kurva anyád, bocsánat. Igaz. Aj, nem már, bazd meg, a kibaszott itemfiltert nem menti le a játék a cloudba. Ezt a 3 kilobájtnyi adatot nem teszik meg. Verjem a faszomat beléjük, bazd meg. Tennék a lasztapok. Hát de ez nagyon trágya, bro. Hát az. Bro. Most küldhetem át. Hova a faszba? Mit csinálsz, kreténke? Édes Istenem. Profanity filter, lol, profanity filter, kek W. Hát, az mindig jó, hogyha mínusz 2 FPS-ed van és a mapról jössz vissza.
lehívni a gólemet. Hát ott van a skillbaron, a Shift C-vel beállítod, hogy miért szeretnél, azt lehívod, vagy nem tudom. Ennyit tudok mondani. A buildet mindjárt mutatom. Hát nem tudom, lehet nyilván bug is, az a baj, így nehéz megmondani. A mob density az nagyon kicsi, vagy kevés egy lasztapokhoz képest persze. Mondjuk ez így valószínűleg jobb a teljesen átlagjátékosnak. Később ez nyilván lehet több majd, hogyha extra dolgokat csinálnak, vagy én nem tudom. Ja. Ura, az biztos. A buildet, hát ezt nem mondom, hogy ez egy jó, olyan nagyon jó build. Én Bone Spiral-ból hóckodtam meg a Corpse Explosion-nal. Ezeket nem is tudom, hogy mennyire éri meg, vagy ez nem tudom mennyire éri meg. Igazából nem lehet vissza, mondjuk abból vissza lehet venni egy Lehet pontot tudni, és hogy a erre lasztakból rakni, de... tárolja a dolgokat? Nem, bere. Fú. De itt az a lényeg, hogy a Bone Spear nagyon durva single target. Nagyon durva single target, de csak azért, mert... Bone ez meg Spear. ez. Ki vagy te? Mutatd meg magad! 70% bonus damage to wound enemy. A Bone Spear woundon amúgy is. Plusz, hogyha 68% increase damage. Fúj, de fura baznak. Meg után touchpadot használni. Tik. Az alapján mennyi essence van. Ezzel így... Bárhol be tudod nyomni itt meg itt a tetején. Ezzel rereket, skeletonokat én nem. Ezzel a Lokálom rereket ugye ilyen 3-4 hitelni lehet. Még egyszer, bocs, csak ez az élő közvetítőt hangosan beszél. Updata és lokálós ott lesz bent. Lokál, köszi. Lokál love, mint Lokáló, igen. Local Igen. love. Yeah. Yeah. Love. Funny Element guy. Owl Games. Last Epoch. Filters, oké. Na igen, itt van az alap tesó filter, késes nekrócska, sáska geci 1, sáska geci 2, sáska geci 4, a 3 nem tudom hova tűnt, sámán, fasz és totem. Inkább nem mondom ki, mert nem kéne. Akkor sámán 2, sáska geci 4-et átküldjük. Skeletonoknál nekem Van ezért van, Simon. ami corpse hagynak a kaszások. Ez inkább ilyen clearing, de amúgy bossnál is jó. Mage-eknél itt igazából nekem ez van. Ez damage ügyileg érzésre úgy éreztem, mint hogyha ez lenne, de próbáltam a Nem Conti, corpse hagyósat is. Diablo Az nem tűnt olyan. A golemnél meg a HP-s. És korpszot hagy az is. Azért lenne ez itt most kemény, még bétában, hogyha van a Blood Mist-es Explosion-ös aspekt, mert akkor Micsoda, Blood Mist-be nagyon fölrobbantja. durva, bassz Igen, meg, igen, bassz, azzal segbe kurva. bassza. Azt tudod mi volt még amúgy? Jackbe Turci 2-ben volt azt hiszem az a fegyver, nem? De segbe doci. A picsába. Nagyon jó, hogy itt van I need olyan more time. mindenhol mészek vannak hagyva. No. Igen, de nincs beszinkelve. Hülye, aki mondja, Dávid.
Dávid, tudod miért? Dávid, Mert te egy hülye, aki security mondja. issue vagy. Azért. Security issue vagy a Kádár családban. I need more time. Igen, security breach vagy a Kádár családban. Igen, te vagy a rés a pajzson. Ne hallgassál, Dávid, ne hallgassál, Dávid! Father, bring you Te vagy a jobb Kádár. Azt, na. Szeretném látni. It seems your prayers have been Persze. answered. It seems your prayers have been answered. Jó, most majdnem oda csaptam az asztalra, Dávid. Ekkora szerencséd van. Na hát igen. És a Blood Mist-es az nem. Azt nem lehet sajnos ki gamblézni se. I Gambalé. need more time. Gambalézni se. Good. What else you got? Szia Sarkadi. Nem tudom. Átváltottad bétára a játékot? Az egyik legfontosabb kérdés. Ez Ha szép nem, munka, akkor nehéz installálni. Igen, én vagyok Sarkadi fiókra, ez egy teszt volt, Conti. Fair bit. Not much. It seems Yeah. your prayers have been answered. Semmi gond, csak gondoltam ez az első. Hogyha mondjuk azt nem tudod installálni, akkor mondjuk nem tudok válaszolni. És az volt? Good deal. Father bless. Father keep you. Ja, valószínűleg az volt amúgy. I need more time. És maga, jaj, jó. Akit hagyta a tovarkulcsot. Hová kulcs? Az egyetem miért van itt kín? Vagy ez hogy lehet itt kín? Hogy látszódhat nekem? Ki az a srác? Who is this guy? Who is this little man? Oh. I'm not ready yet. Nem tudom, majd kiderül. Koti? Na. Ha 4K-t akarok streamelni, akkor feljebb kéne mennem azt, hogy ne enkódolja vissza, ugye? 4K-ba akarsz streamelni akkor? I'm not ready yet. Milyen 4K-nek a resolution száma, Dávid? Ezt nem is lehet. 2K-t lehet csak izére felküldeni? Nem, az nem attól függ. De nem, ezek szerintem lehet. Várjál, csak 2K-ba. Custom-be azt mondod? Mi a Custom Base Resolution? Jaj, nem már! Az meg nem tudod fejből. Hopp, mi történt? 3840 per 2160. Ugyebár. I need more time. De ott van. Senki nem fog látni semmi, csak a vicckedő megnézni. Csak a vicckedőért megnézi. Látnád mennyire vicces amúgy. Transform. It to screen. I need more time. Need more time. Touch to screen. De. Várj. Jújjúj, azt nem akarom. Az vissza. Ne. Na, zsírekor. Jó játékot hozzá. Ha sikerült letölteni. De ne neves már, bazzánk. De 60 FPS maximumot lehet streamelni, oké. De most ezért föltúrod az egészet? Mi? Ezzel? De a downscale filter... Lancosba sharpened scaling 32 Lancos. Azt mondta, ez lett volna a probléma. I need Transform, more time. hit to screen. Aha. Na csak a poén... Várj, ez volt... Júj!
Ó, geci. Kezdő streamer. Megnézem, izé. Ezt nem tudom pontosan. Szerintem kéne. I'm not ready yet. Neki. I need more essence. I'm not ready yet. Hát ennek még kell egy kis bitrate, úgy érzem. Aha, nem tudta eléggé jól frissíteni. I need more time. Azt hiszem. De még mindig. Nem, többet van nem bírám. Nem, hogy van konti, le van korlátozva, 10.000 bitrate fölött nem engedi a Twitch. 6. 6? Ja, hát akkor... Hát akkor a 4K-t az valószínűleg nem biztos, hogy lehet élőztetni. Nem. Hát nem nagyon. Nem lesz olyan jó a kép. Aha, szétszakadt kis mozgás után. Oh, we have to downscale. Van egy base resolution, és benne nem értek hozzá. Hol van SH, amikor kell? SH! SH! Jaj, de kis cukor. Oh. Base resolution vs output resolution. Bár valószínűleg egyébként az outputot kéne. Getting your video settings right in OBS. Moskrab blogjától. Persze. De mi mindig a Bloodlands? Kajak amúgy ennyire nehéz kirólolni. Bit of magic in that one. Aha, jó, oké. Jól van, full HD akkor. Ez se tudja még. De nem lehet, Dávid, hát bazd meg, nincs, tehát fog fel, 4K-t fel. Szarok a 2K-ra, jó lesz full HD-ban. De most mit streameltek a jegyzettől, azt kérdi tagja. Melyik volt az? Pepe Loser tagére nagyon gyorsan? És valószínűleg a 32. Azt még el tudod mondani, hogy neked... Ja nem mondd el, mert te most már csinál. Milyen downscale filtered van? Láncos filtered vagy Láncos. Láncos van, akkor nem bikubik van, ugye? Nem, not bike. Nem bike. Nem bike, yes. Megcsináld ki a screamet. Kettőt törlek! Transform. Nagyon jó. Nem kattintottam félre, az jó helyen van. Ja, ezt tudom mi. I'm not ready yet. What? Oh.
nézzük meg most. Nézi, igen. Oké. Megoldottam, képzeld. Na. Hát 1080 p-re kell downscale-elni a 4K-t, hogy hát is mondom működjön. Jó van, köszönjük szépen Laplop 2, hogy segítettél. Ubi. De hogy, fú, az olyan játékokat úgy utálom, amik egy egyszerű keybindot igen. és ilyen dolgokat nem tudnak lementeni, bazd meg. De Igen, komolyan, igen. úgy Melyik fel ez? tudnak. Mi? Melyik játék? Last Epoch. Jó van. I need more time. Okidoki. Okidoki. Jaj. De azt hittem, hogy azért mutatja úgy, de akkor nem. Már ezt megcsináltam már? Igen, fuck me. Haló? Haló? Thank you. Ó, baszki. Semmi beállítás nem van. Ja, Panni. Fúj, de rossz. Nagyon irritáló. Mostán Full HD-ről átmenni ilyen izére minden kurva nagy. Mire? 4K-ra. Így nem tudom. Így fáj a szemem. I'm not Katana? ready yet. We did
Ja, azt hittem a macska volt benne. I'm not ready. Nem tudom, lesz-e. Nem tudja. Mi lesz, mi lesz? Szélhúr, mint Crusader Class, meg Monk. Lesz-e? Nem DLC. tudom. Fizetős. Benne van, hogy lesz. Fél Harrymet rámenem tenni. DLC. Felét? Volt valami kis leakelt utcáról, de az nem I jelent need more semmit. time. Thank the light you're here. My boy. Közi 31-es? Már nice. Not much. Okay. Until next time. Paga, te kiléptél megnézni, hogy megmarad az elmentésed amúgy? Vagy valamilyen safe state-ed? Ez a tehát már megmaradt, azt mondja. Ah. Jó, Isten. De szomorú. Én baszok a pulóban nem állom, hogy az egér. Faszom. I'm not ready yet. Ez a terület itt már nem tudom mióta ilyen. Nem lezettelődött. I'm not ready yet. I'm not ready yet. Azt meg, hogy megint nem maradnak meg a cuccok. De fölbasz. Ha valami nagyon fölbasz az ez. I need more time. I need more time. Az egyik legjobb event, hanem a legjobb. Micsoda? Nem tud Diablo. Dupla Goblin hétvége? Nem. Tripla. Dupla Goblin. Hopp, azt nem kellett volna.
Ó, bazd meg, nem csináltam meg. Nem vagyok okos. Nem okos. Nem okos. Not smart. Nem okos, Jaj. Olyan hiányzik Dark Hole, nem tudok kitől energiát szippantani. Jaj, de kár. Hát az! Thank the light you're here. Pomjas Legyen energia Dark Hole. vámpír vagyok. Szia cookie apó. That was cookie paper. Very nice. But could be better. Ez a... 74% movement speed van, és olyan lassanak érzem magam még így is baszki amúgy. Lassú. Mindent adott már, csak aztán amit akartam. Nagyon inkább hozok pizzát. Micsodát? Pizza. Ez jobb, mint a Diablo 4? Szerintem igen. Pizza? Alias nincs magasom. Más. Mindkettő más. Szerintem jobb. Az egyik Úgyhogy nem jó, játszottam azzal. Nagyobb számok vannak benne, LOL! Meg itt lehetsz ilyen sáska geci. Ja, lehetek sáska geci, ugye? Taste of Blood. Egy darab legendary potenciállal. Kaxi, kakasz. Kakasz. A pill. Tizennégy gramot teszik csak a... Azért? Az jó. Milyen jó, hogy elmentettem. Akkor addig mit tudom, megnézhetjük ezének a Cryperian-nek a videóját. Cryperian-nek? Mert akkor Hey guys, how's it Matthias going? Cryperian here. Today we're Cryperian, fenséges, nem tudom Diablo milyen így. 4 class review. Some Cryperian, of you guys have fenséges really been íz. waiting for my Ja, opinion on nem, this. nem I ez. have just Oh. finished playing the two classes they más. added in the second round of beta, and this is basically all we're going to Az get meg nem until tudom. the game Talán a actually boss releases a fight. couple of months Fogom. from now. It is a low-level experience, but there is a lot to be learned even from a low-level experience, and I will mention the changes that I expect the classes to experience on a case-by-case basis as they level up in terms of what probably will happen, because we can't see the skill tree, and we have rumors from the Vine of players that have maybe played and all that. Now, before we get De jó, into nem azt it, kaptam, a ami kellett quick volna. shout out here to Extrafy. Ja. So Extrafy is one of my partners. We have the
So kellett I know nézni. I've been Hallod, playing nem is like a tudtam, level hogy nem lehet 4K 25 streamelni Sork amúgy. and Mármint, hogy a few igazából others valószínűleg a for a while Twitch after. nem bírja el, vagy nem is tudom, melyik I oldalt re-leveled bírja some of those. hirtelen. This is the gear that you can expect to have while you're leveling. Honestly, it's probably a little bit better than you can expect to have because in the beta there is a roughly 3 times multiplier on dropped legendaries. So these characters, this is not like farming the one level 35 mob for like 20 hours to get gear that's essentially like level 40 gear. No, none of that, okay? This is what you can expect to have as a true leveling experience in terms of gear, and no specific legendaries other than maybe a few that I find, and I'll outline how that worked out. So Druid. Druid works pretty simply. You have spirit generators and you have spirit spenders. There are many classes of skills. There are like lightning melee, lightning ranged, melee, which is like the werewolf transform, and melee, that's the werebear transform, and you just transform for the attack individually is how it works. The skills are themed appropriately. For the basic skills, there's no real standout. They're all okay. I think maybe Storm Spike is among the better ones because you have Immobilize and Vulnerable that can proc, which is pretty nice. Pulverize is an interesting skill because every 10 seconds, if you remain over 80 health, it guaranteed overpowers, and overpowers a lot of damage. So basically, this type of pulverized build, kind of like melee, it's pretty good if you're doing like a questing, because every 10 seconds, this ability will actually do a ton of damage. Otherwise, I've found that Landslide is probably the best way to spend your spirit. The Cyclone Armor is pretty good, Blood Hell's pretty good, they have minions, but they don't really shine. You might be able to stack it because there's some legendary powers. And you have Trample as a movement skill. And I'll just give you guys a little bit of a demo here. Overall, I'm going to rank these classes out of 10. This is just a dungeon I like in particular. Druid is the most damage class in Diablo 4. I would rank it a 4 out of 10 damage. So we can use like a movement skill, but you notice it actually takes a little bit to cast. So guaranteed overpower, that's the big slap. So we want to heal, but that actually takes a second. You know, we want to punt away with Cyclone Armor, that takes a second. With Druid, the tools are there, but they're all pretty low damage in the beta, and they're all really slow. And while I do think that the Druid will have pretty good damage later on, just because you're able to get some pretty powerful combos, you won't have to use spirit generators as much. Your spirit always stays the same. It doesn't go up, it doesn't go down. It's not too bad. Oh, Conduit Shrine, that's nice. But the slap while questing, I think, makes it a playable character, even though the damage is like really, really low. You can see here, this is not good damage. It's like okay just from those overpower guarantees, but that's it. Very poor damage, very slow. I think the damage will pick up, but you're always going to have a bit of a clunky character, so keep that in mind. The survival, I would say, is 6 out of 10. There are survival skills, there is easy ways to fortify. The Werebear has some tanky options. There are survivability options, but in the beta, they are, again, not really fully realized. Next up, that's right, it's gonna be Barbarian. Barbarian I rank as the second worst, or, you know, placing 4th out of 5 if you want to look at it. There is some good news with Barbarian, though, and that is that players have exhaustively played the Barbarian to a point where there are actually pretty good damage builds with Barbarian. The Barbarian, I would say, is a 7 out of 10 damage. The damage is actually respectable, very playable. Okay, very playable damage. How do we achieve that? Well, we go with Flay because Bleed is pretty good and you get some extra thorns. Rend is actually a decent skill, but it's a damage over time, so you kind of have to survive in the meantime. It can keep up vulnerable, which is pretty nice. The War Cries are all pretty good because they have powerful synergies if you use all of them, so we're just going to use all of them. And it turns out Thorns is actually pretty good. I wouldn't go all in on a Thorns, I wouldn't go all in on a Bleed, but you know what?
if you put it all together, it's like okay. Yes, we have realized okay Állam damage. reklám. Ja, de mindenkinél van reklám Bleed ilyenkor. plus Thorns plus War Cries, and War Cries have the added benefit that I think they apply to, because I think they're minions, they call the Ancients. Oh, hello. This is the triple elite pack. This is like a no joke, but you're gonna start seeing the survivability isn't so good. I would rank Barb as the lowest survivability, and this is kind of a misconception, I think, because in previous titles, Barbarians was actually one of the tankiest, if not the tankiest characters. In Diablo 4, even though there are some tools to keep you alive, some survivability options, I think they are below every other class in the game. And because you can't really gain much from closing the gap, you're always going to have that really forced melee playstyle. Even though it's pretty much a consensus that the damage should be pretty good later on. I expect Barbarian to be one of the top damage, if not the top damage, in terms of standing in front of your target and target dummying the damage. In terms of that damage, I think Barb is likely to be top or very near the top. You just never escape the forced melee, which always brings your survivability into question, and the tools are just not sufficient. You know, challenging shout and a little bit of regen from it. You have some bare bone fortify options. There's like some movement skills like leap, but it's a 17-second cooldown, and the bar slots are really important for Barbarians, so it really doesn't do too well. The forced melee is really a problem, and for those Barbarian players that are expecting high survivability, this is not the class for you. If you want to play a barbaric, melee, gritty combat character that actually resembles the Barbarians in previous games, you're going to want to play the melee rogue. The melee rogue is about the same damage as Barbarian, but the survivability is pretty good. So rogues have the option of playing melee or melee or range. These are actually the ranged abilities in both their generators and their spenders for energy. Now, their generators hardly generate very much. They mostly focus off regeneration. So we can do like flurry here. This is my skill of choice, and it's my skill of choice because it's a very high sustained skill. Where is it here? There it is. Each time Flurry damages a croucher or vulnerable enemy, you are healed for 1% of your maximum life. And Flurry itself, I believe it's here, cascades the vulnerable effect. So what you do is you proc vulnerable with puncture if they get hit for at least 2 of the blades. That's pretty easy to do. You then cascade the vulnerable with Flurry, and Flurry heals you a whole bunch. Rogues excel in burst through the effect of imbuements, which imbues the entire skill. So every hit gets this effect. You have the poison, the shadow, the frost. You can use a combination of them. The shadow clone is just 60% more damage for 15 seconds, but it's more than that because you can usually concentrate and use all of your cooldowns at once. The burst is there. The mobility, like, look how good the mobility is. That's a huge coverage, and Dash has 2 charges and does pretty good damage, I would say. So overall, the Rogue, I think, matches the Barbarian in damage potential, at least in the beta. I would rank it 7 out of 10 damage. It easily surpasses the Barbarian in terms of survivabilibility, just through the significant regeneration that it can have. It's also a really fast character, which, I mean, you can just tell it's just really fast. It's brutally fast. So being a really fast character, it allows you to basically outplay situations. It's for those min-maxers, those high APM players. You're probably going to at least look at the Rogue as one of the options. Now, unlike Barbarian, I don't expect the Rogue's damage to go up that much later, but it's pretty good already. But one thing that I really like with Rogue, I don't know if I have it here. No, it's in the core skills.
Yes, here it is. Heal for 1% of your maximum life when you critically strike close enemies. So for melee gameplay in Rogue, in the beta, it's actually really hard to get much crit, but I imagine at high level you'll be able to target focus crit. And I think with this ability, I don't think it has like passives don't tend to have cooldowns in Diablo 4. So I imagine that a high-level rogue actually has much higher survivability. A high-level rogue might be one of the best survivability classes. Maybe, we'll see. You know, with those type of stats, you typically need crit to work for your damage as well. I imagine it does, right? But, you know, I don't know 100%. But overall, I'm feeling pretty confident about it. I think it is a good choice. Necromancer. So we played Necromancer today. Necromancer does a ton of damage. Just out of the gate, I will tell you that Necromancer, in my opinion, is a 10 out of 10 damage class. Again, we're talking about target dummy here. Like, mob is here, we do damage. You have skeletons, you have this like Book of the Dead thing, where you can either use one of 3 different versions of skeleton mages, golems, and melee skeletons, or you can not use them and gain a passive effect. So in the case of skeleton mages, I'm not using them to deal 15 increased damage to vulnerable enemies. Is that worth it? I don't know. Maybe. The skeleton mages are pretty good. The skeleton warriors are pretty good. I'm actually running a very specific build with this character because I happen to find blood mist triggers corpse explosion on surrounding corpses. When blood mist detonates a corpse. So that probably sounds like alien stuff to you, but basically, Necros have no movement skills, but they have this blood mist skill where they run slower, and if you put a point into it, it can spawn a corpse under it each second. Now, with this ability, it constantly triggers corpse explosion, the actual skill that you have, and each time it does that, it reduces the cooldown of it. So this particular build is pretty high damage, and it's almost near full invulnerability uptime. I imagine this will be pretty nerfed, but the real reason why I give Necro 10 out of 10 damage is Bone Splinters. Actually, okay, Bone Spear is also a really good skill. And Bone Spear uses all your spirit and has a massive damage multiplier. That's a really good skill. There's just some really good skills, but the one skill that I think is creme de la creme here is Bone Splinter. So Bone Splinters, just use it here real quick. It's just like a, you know, a few little darts basically. Sometimes it shoots 3, sometimes it shoots 5. I think it's like 33% chance to shoot 5, so 1 in 3. It's not too bad. But if something is even pretty close to melee, all of them will hit. So it is a pure shotgun ability. That is really, really nice. The lucky hit chance, considering that you're hitting 3 to 5 times per cast, is very decent. Remember, this is a level 2. At max, if you count the extra splinters, you're likely to get 30% chance. You are probably going to look at a skill that's about 140 average damage. You can get near guaranteed vulnerability because it's very easy to hit with 2, or you can get a passive crit buff. Now, crit is pretty good, and with bone skills, you can actually get a build where you stack essence and you get massive flat crit chance for just not really using many spenders. And this is insane because the basic skill is, in my opinion, and I think it's pretty clear cut, I think it's the best basic skill in the game. So you can just spam off of that. I think you can make a character purely off of basic skill. And just so we're clear, there are some massive basic skill multipliers. There's gems and weapons, I believe. Szia Conti! Adj szétbaszó a mai stream, kurvára köszi a streameket. Kurvára szívesen fröcskölök, kösz szépen a szavot. Vagy igazából lehet, egyébként a New World is az volt, hogy így elsiették egyébként, hogy így... Jól van, hozok egy teát addig, ne fossál be. Jól van. Hogy így, nem kösz tudom... Szépen. Picit olyan, mint amikor a Darktide is... A Darktide is fél évet késett, és még jócskán nem kellett volna kiadniuk, de ott volt az Nvidia-s pressure, és amit ki kellett adni, és akkor egy kutyaszarjátékot adtak ki, hogy megint az lesz, ilyen tipikus ilyen fettsárkosan, hogy majd így egy év múlva jó lesz. Haló?
Én néha C-t néztem egyébként. Nekem annyira nem jött be így ez a területfoglalásos tudsz. Ja, átjöttem most másik gépre. A laptop nem bírja, ez a bestia meg mindent bír. Igen, a havi egy kupaktanásra megérkezik mindenki. Mindenféle szemetet ide fúj a szél. Hopp. Én ezért sajnáltam még egyébként, ami tök jó játék lett volna. Nem az Ion, nem a... Meg az Ion se lett volna rossz, nem tudom mi volt, Arcade. Ezt még azt hiszem talán C is játszotta. Ajaj. Metin 3. A Terra se volt rossz szerintem, amíg a Terrával nem játszottam olyan nagyon sokan. Perfect World, azt hiszem Perfect World-en nem játszottam. De ami király, még a mai napig királyjáték a Lineage 2. Csak arra meg nincs elég ideje az embernek. Azt ilyen munkanélküliként kurva jó volt játszani. Ja, már kész van. Oh! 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 Az lesz a Lineage 3. Volt egy... Köszi. Volt egy... Annól mutattak ilyen Lineage 3-szerű gameplayt, és abból azt hiszem fix nem Lineage 3 lett. Amikor ilyen egérrel, ilyen kurva jól nézett ki egyébként, és inkább ilyen RPG-s voltam, úgy, megkeresem. És szerintem beírom, itt fix vannak ilyen kamut. Ja, meg annól még egy éve olvastam, hogy a Lineage 3-at akarják megcsinálni a legújabb Unreal Engine-re, de hogy hát nem hiszem, hogy lesz elég pénzükre. A Throne and Liberty, látom. 2022. március. Jack. Fakt. Aha. A Lineage Eternal, na én erre emlékszem. Amikor a gyereknek laggolgetsz a streamen. Vagy az ilyen a gameplaybe. Lehet az nem tudom, valami így nézett ki amúgy? Jó van, kuss már. Amikor nekem mondja... geci. Aha, hát nem tudom. Nekem manapság nem nagyon van egyébként időm ilyenekkel játszani, bár aztán most itt játszom ezt a szart is, de... Meg fog dögleni, genyó. Mi van itt? Jó. Nem kéne. Vagy még egyet. Nem tudom, ha most... Én komolyan most már ott tartok amúgy. Bubi. Ott tartok, hogy ha nagyon MMORPG-zni van kedvem, akkor bazdmeg előfizetek egy WoW-ra. Igen. Valószínűleg innen lehet tudni, hogy boomer vagyok most már én is. Én nem tudom. De hogy így semmi gond nincs szerintem egy WoW-val. Ne, 40 órát nem játszok. Meg is lepődtem egyébként, hogy amennyit játszottam a Last Epoch, ami csak 100 óránál vagyok, és így, nem tudom, így egész kevés, hál' Istennek. Múltkor játszottunk Hero Siege-et, és baszki, nem is tudom mennyit, valami mindenkinek újra Quantos is back. Hello, It's Quantos. yellow gems that are multipliers to basic skill damage. There is amikor még
a legendary nem a ability fasz that általános is like iskolában voltam, 70% és attack speed with Taurin basic skills. motorkáztam, So the szerintem game just azóta más has, karakterem nem nagyon and I volt, think mint there's just a Shaman. stat that is, Jó yeah, kis like cement Shaman. 22% basic skill damage. So basic skill damage is like super common to skill. The problem is most characters don't have a good basic skill. Nem But tudom, the az Necro, a cementes it easily has the gameplay az best nekem one. And az I ilyen have to imagine megamenő volt. that Blizzard's De meg not aztán going to talán create volt such a Battle for massive Azeroth, nem tudom, scaling mi volt part of most the az game utolsó előtti and kiek, not a have Dragon any faszom előtt. decent basic Akkor skills még for anyone. The a Necros is heal az nagyon menő really a volt, nagyon big tetszett a Holy standout, and Heal. I'll just show you here. So this is Uha. no bone skills. Like I have none of those Potential like item. crazy passives with crit. Look at that! I'm just one-shotting these mobs in melee range. This is an insane ability. Melyik játék? Right? Now, it is pretty annoying to have to run into melee and use like a shotgun ability, but I think from a pure number standpoint, it's very good. We also see the minions doing a pretty good job at doing a little bit of extra damage, and of course tanking. If you're curious, advertisement az ilyen nagy folyosok által. we have cursing, which offers a powerful survivability boost, and the minions tend to just also take a few hits. But if you're noticing, the minions are also kind of dying a lot. Actually, you can't move without. Az tök jó. Amúgy lehet, hogy jó a játék, csak You get the idea. Annyira kemény már, hogy az ilyen AAA játékok ilyen 70 euróba kerülnek. That's actually pretty weird. Amúgy én azt mondanám, hogy amúgy tök szívesen akár ki is I'm not próbálom able to 30 move euróért. when I have Blood Mist active, but normally you can, and it auto spawns the detonates, which is pretty good. But yes, so right now I have the Decrepify Curse, which is a slow 40% and 20% less damage. So that is a very big effect. Ugye most már minden szerverre mentődik, ezt nem lehet módosítani a fájlot. Eddig is online volt a laptopok amúgy. It's pretty good. Igen, nem tudom, én a videóban azt néztem, hogy az vagy lokálisan tárolja a fájlokat, meg hasonlóan, de most már... Hát van arra opció, hogy FPS-ig úgy akarsz játszani. Ja, úgy én is azt mondtam, hogy 40 euró, én amúgy szerintem talán elfogadható lenne. Én most kölcsönbe kaptam a laptopokot jövő hónapig, és így azt kell mondjam, hogy szerintem ezt a 30 eurót kibaszottuk kurvára megérte. 45 health is the difference, and these are just dying a visszadom a lot. CD kulcsot, tudod. Te hülye. Yeah, I don't think that end game you're gonna look towards full minion builds, maybe, but you're going to have to spend a lot of your time in minion maintenance. Even with this build, you have to spend some time in minion maintenance. Hát egyébként az is egy jóslat, hogy nem veszed meg indulásnál, vársz egy fél évet, mert szerintem még addig is bőven fognak vele játszani, és remélhetőleg fél vagy egy év után már lesz ilyen summer sale-en majd valamilyen 20-30%-os kedvezmény. And curses, numbers-wise, they're great. Very high damage, take less damage. However, one thing they don't have at all szerinted az itt nem, vagy egyáltalán is a movement skill. And I really need to factor that in when considering the overall survival. Because survival is not just taking less damage, and certainly Necros take a little bit less damage than, you know, the baseline 100%. You know, they still have some tools with the minions. Now, the minions are gonna die if you have like 2 or 3 rares, or if you find a butcher or any like really hard boss, and it can be really annoying because you need a corpse to summon one of them, right? Én azzal lepődtem meg, hogy most a Necros survival at 5. Just because of a no movement skill, it is going to be really tough to not get pinned down, surrounded, and killed. And I know we have like a near full invulnerability build right now with the blood mist weapon affix. Faktóriósok is mondták, hogy így annyi ember megvette már ilyen olcsó pénzért, hogy ők soha többet nem fogják leárazni a játékukat. But I think Blizzard is not going to look kindly upon a full invulnerability build. Az a gond, igen, ez az, hogy ha még Steam-es lenne, meg lenne, ugye, hogyha ilyen Steam-en lehet olyanokat csinálni, hogy ilyen Puerto Ricoi pezóért meg tudod venni, és akkor így olcsóbb, de mivel ugye Blizzardnál van, ezért ott nem nagyon tudod szerintem olcsóbb, meg máshogyan megvenni. Nem tudsz chai-baskedni. And you're looking at, you know, the super stacking abilities, min-maxing gear, at which point I'm expecting the Barbarian to pull ahead of the other classes. At least I hope so, because otherwise Barbarian is going to be completely hopeless at everything.
So that's 4 out of 5 classes. Obviously, I think Sork is the number 1 class, but how do I rank it in numbers? So the Sorcerer has pretty decent basic abilities, but it doesn't really need to use them because the resource system just regenerates pretty quickly. Like if you look at it, that's an incredible, that regeneration rate is about as much as you can get Fury on a Barbarian constantly using generators. Okay, the Sork just gets it. Nekem ezért van ilyen elég erős gyanúm, hogy valószínűleg az open world-ös cuccot ezért csinálták meg, hogy még több mikrotranszakció, vagy az ilyen paid contentet tudjanak eladni. And continuously do damage. Damage-wise, the Sorcerer is very powerful. The teleport skill is the best movement skill in the game. It has the longest distance. It can go through walls. It can be used anytime because it gives you unstoppable, so you can use it while you're CC'd, the break CC. And if you level the ability, it actually lowers the cooldown by about 0.5 seconds. Now, I was able to get a level 8 Hydra on the Sork that I was decking out, and I imagine you can get skills much further than that. So if we're looking at like a level 10 teleport with some cooldown reduction, I think you're looking at about a 5-second or so teleport endgame. And you can get this rune then. After teleporting, you gain 30% damage reduction for 5 seconds, which is ridiculous. I also mentioned in the How Good is Diablo IV video the barrier stacking with Align the Elements. Align the Elements reduces the damage you take from elites, bosses, and players by half. And if you never take health damage, if you're constantly cycling barriers, it never drops when you're hit. So the survivability tools and the fact that the Sorcerer has many incredibly powerful defensive tools on top of the cycle barriers, I would rank the Sork as a 10 out of 10 survival. I think the Sorcerer, even though it sounds a little bit counter-theming, and the theming is actually very good for the class of Diablo 4, even though it sounds a little bit counterintuitive for the theming of these roles traditionally in like role play games. Yeah, the Sorcerer's got it. You know, 4 to 6 second immunity, freeze everything, constant freeze, constant chills, constant barriers, multiple immunities, multiple CC breaks, the best passive damage reduction. Barriers are not just extra health, they're temporary, but because you're putting them up repeatedly, they actually function as a form of regeneration. Because it's not like your health goes up by 30% and then you take damage and you have to heal it back up. No, the barrier just absorbs all the damage, then you get another barrier. This is actually a form of regeneration, so the Sorcerer is also the highest sustained character in the game. It's possible that Rogue will overcome it when it comes to like endgame, and I mentioned kind of the quick scaling of regeneration. Damage-wise, I think the Sork is a 9 out of 10. I think that Necro seems to have higher target dummy-based DPS. Like if you stand in front of your target and you're just spamming the skills single target, I think the Necro does, at least right now, outscale the Sork. But the Sork doesn't really play that kind of game. You know, you teleport a screen away. The Necro doesn't even have a movement skill. You know, I did one cast, and that Hydra cleared everything, right? So here we can just go immune, and again, this is a freshly leveled 25. It actually only took me 2.5 hours to level to 25. So the damage, it's not 10 out of 10. It's not 10 out of 10. But the ease of use, the fact that you absolutely murder trash mobs, the fact that you have ridiculous survivability, the best movement skill in the game, and the dynamic playstyle of the enchantment system that you can change up in combat, right? In combat, it is ridiculous. It's a super dynamic playstyle. It is the most versatile, the most mobile class in the game. And the reason why I am pretty certain I'm going to be playing a Sorcerer on launch, it's the fastest character clearing these dungeons. There's just no ifs and or like this just, you know, it just is. It is that.
yes, Úgy you nem is might tudom, lose én out the annó, damage én to nagyon like a szuper szerencsétlen necromancer or voltam maybe az ilyen burst to a Cségó barbarian. gamblingben amúgy. But in terms of how long it Amikor takes még to voltak azok a actually szájtok, ahol clear a lehetett dungeon, fogadni, miért még a Windtrader Sork is the kibannolták best. volna az In ilyen third terms party of real szájtokat. effectiveness, Akkor azt Sork hiszem, is actually just 200 the valamennyi best euróig right now. fölmentem. Hát amúgy Very ennyi. fast, dynamic playstyle, És utána elbuktam a the felét, best és akkor így, survivability. akkor mondtam, oké, I'm that's going enough. Sork. Hope this video has been informative, and I await more Próbáltam Diablo az content. ilyen félig boomer kollégáimnak elmesélni egyébként, hogy mi az a Network disconnect. Közben nyilván. a Cségó training, vagy a trading, és így mi emberek pénzt költenek erre, meg így nem tudták megérteni, és így annyira vicces voltam, hogy Ja, hát nagyjából ugyanazt mondta el, amit én is gondoltam, meg mondtam már. Hogy? Hát hozzá Krip nézte a streamet. No. Hát ugyanúgy Ja. rakta sorba kb. A karaktereket. Mint ahogy te. Aha. Úristen, Kripszián kopizza a Kifs magyar élőközvetítőt? Kvantoszt? Kripparion és Quantos TV néző? I'm not ready yet. Quantos Rant Csávó videó? jó. Igen, szóval... Az van... Júj, majdnem elbasztam be. Elbasztam be. Igazából nem is én ülök, hanem a Jannak ül egyébként nálam. Jó mi? Na, az van, hogy én egy druida vagyok. Nem hülye Kripparion, de azért nem egy lighty, az biztos. Ugye Erza? Vélemény? Nem. De ő azért elég korszakalkotó volt egyébként Kriparián annó. Hát Volt videója, hogy hogyan játsszál végig egészségesen 24 órát alvás nélkül. Ilyen videói voltak amúgy. Nagyon egészséges bármit csinálni 24 órán keresztül I'm ülve. not ready yet. Nem, tök jó volt, hogy ne egyél. Vágom, mert amúgy is arra volt, hogy nem is 24-et ült a gépeden, hanem 40-et, és ott szürcsölte a narancslevet. Persze, a narancslevet szürcsölte. Én imádtam Kriparián, meg a narancssárga háttér, meg a vörös póló vezény. Ez volt egy Kriparián top 3 jellemző. Az van, hogy én egy druida vagyok, át tudok menni izébe, mi a sáska gecibe, és akkor van képességem, hogyha ütök, akkor jönnek egy ilyen stackek, mint a Hovring Castade, amiből megidézek egy hurikánt. A hurikánból jönnek ki villámcsapások, a villámcsapások AOE-ba így robbantanak. Még van egy ilyen fegyverem, amivel dupla robbantásos dupla robbantás hétvége van, akkor minden szétrobban, és akkor, hogyha itt visszajövök, akkor nyomok egy zsugrabugri, egy ilyen tripla szaltót, akkor jönnek Maelstrom stackok belém, és a Maelstrom stackok azok annyit csinálnak, hogy minél több Maelstrom stackom van, annál több a dot game. Kapok sebességet a négyzeten kapok, átrakom a fagyos maestromot fizikális maestromra, és minél több maestrom stackom van, annál többet stunolok. Aztán a következő, itt van a Nógrádi Sprigány mellettem, aki mindenféle aurákat ad egyébként, szétbasz, nagyon durca giga túró, és legvégen van a kobra csapás, ugye a serpenc szüke, ami 18%-on lekállol mindenkit, kapok damage per stacket, át tudok, hogyha esetleg szar lennék, akkor át tudok ugrani az ellenségre, mert gecimenő sáska vagyok, érted? Kazik dupla V. Van szintelen, Todgeper use van. Ez működik így? Igen, működik. És akkor vannak itt Blood Chance, van Attack Speedy, van Armor Shady, amikor kaszaba szállok, és akkor így kaparom le az ellenségre az Armor-szot, az nagyon durva, meg Armor Shed Effect per Dexterity. Minél több Dexterity van, 4%-kal többet ér, és mivel van 2 Dexterity, igen. Erza nem szokott. I need more time. A damage-em hol van? Alapból Lehet több egyébként. Hát amúgy lehet játszani ezeket, bolyoló, vagy mi? Most level 25-ig bétában megértem, de később majd kiderül. Mondjuk itt a Krip videóban nagyon jó csinálta tényleg, hogy levelingködbe talált gírrel, ami még egyébként valószínűleg így is kicsit jobb, mint amilyen lesz, hogyha tényleg 3-szoros ilyen legendary gear drop rate van per pillanat. De most a megfelelő aspektekkel bolyoló, van olyan barbár build, amivel nagyon durván lehet kritelni.
Tehát felesleges is bármelyiken én agyalni, mert level 25-ön. Nem is látom, hogy ütöm el a boss. Jaj. Amúgy nagyon szar hírem van még egyébként Nordic. Hát ja, kb. Kis ilyen lagos olyanok a hullámocskák. El lehet ezzel játszani, de én mondtam. Nem jó az a játék, csak hát 70 euró. 70 euró. És ha választani kéne, akkor mit tudom én, egy faszapol ligát játszanék inkább, mi van? A Quantos Liga pont ennyibe kerülne. Quantos Mega Liga! Jó. Például. De nyilván így fasza, hogy mondjuk... Hát ja, nem tudom. A poéban azt is szeretem, hogy szezonális. Viszont mindig jön új dolog. Tehát nem csak ilyen D3 új szezon, aztán postos. Ennél nem lesz több, mint amennyi most azt a pok. Az baj. Au. Mi a fasz kéne innen kivennem? Kéne nézni. Én a laptopomban kenyérpirítóval vagyok, az itteni gép, ami a nappaliban lévő gép, az egy kicsit erősebb annál. A Stanchance nem rossz amúgy. Ez fényémekkel jobb. Hát ilyen 30 körül. Azt van, hogy leárazzák ilyen 20-25-re. Nem fognak, azt mondom én is. Ez a szar a base. Használó barátabb. Nem tudom, mit kellett volna itt kivennem. Jaj! Jó, igen. sokszor volt már ez téma. Valóban az. De a polynek se nagyon, tehát annyira nagy valami neki ülni. Amúgy, mint azt állítják. Nem, sokan, csak olyan félelmetesen gondolják. néz ki először amúgy. Vannak itt a streamen páran, akik így nekiültek, akik nem gondolták azt, hogy na ez most így sok lesz. Csak elkezdték, ezt már ott tartanak, hogy egy csomó mindent tudnak, azt élvezik. Van egy srác. Bocs, csak közben olvastam. Van egy srác, a Nick. Nick az, aki... Ja, mármint ezért. 3 ligája kezdte el, és az első ligát végigjátszotta, és a második ligában konkrétan olyan teljesítményt ért el, mint még senki más. Na csá, zombi. Ja, de nyilván látom azt, hogy mondjuk valaki megnézi a kettőt, azt akkor inkább ezt választja. Hát, amúgy egyébként a nap végére talán a Diablo azért jobb, mert a Diablo mögött nagyobb cég van. A Last Epoch-nak még szerintem sok idő kell. Elég nagy falat volt nekik ezt a multipétert is kiadni, és ki tudja, hogy mikor jön úgymond ilyen content-beli upgrade. Szóval... Hát az a Diablo-hoz se fog jönni mostanában. A Last Epoch-ot így kell megvenni. Szerintem. Ezzel a tudattal, hogy ők tényleg egy kis indie cég.
Mimo. Azt mondom, Pol 2 az sokkal nagyobb lesz, mint a Diablo 4. És így tényleg. Úgyhogy a Pol 2 az nem is lesz egy új játék. Mert miért lenne Kalambó felesége? I need more time. Megvoltak a dátumok, megvolt minden. A izé miatt csúszik az egész. A Covid miatt csúszik az egész. Ez meg is lett mondva. De Ja, hát alapvetően... Ja. Alapvetően idén jött volna, de valószínűleg még lehet így is jön idén. Most nyáron lesz ExileCon, ott valószínűleg nagy bejelentések. Szerintem nem most fog jönni egyébként a Grand Expansion. Én nagyon erős olyan tippem van, hogy nem most jön a Grand Expansion. Nem, az biztos, hogy nem, mert nyáron, júliusban lesz az ExileCon. Ott lehet számítani hírekre. Én azt tippelem, hogy mondjuk évvégén, hogyha legkorábban. A Pol 2-ről vagy mi? Aha, ja. Ja, Legkorábban. Ez meg már sok mindentől függ. Ra. I lack the required essence. I'm not ready. Igen. Én megyek ExileConra? Igen, ott Tali. Ott leszek, majd lehet velem képet csinálni. Low on essence. Ja, de amúgy egy csomó mindent meg fog könnyíteni a PoE 2 is egy átlag játékosnak. Kurva, ez az emoji is ott van. Nagyon jó. Az 3,5 euró. Ajánlok egy nagyon jó játékot, ami hasonló történettel rendelkezik. Geta, Shower with your Dead Simulator, Who is your Daddy, azt hiszem ez, és múltkor itt valami content upgrade is. Na, majd mindjárt, úgyis kicsit unalmas már a Diablo, majd mindjárt nézzünk egy videót, ahol összefoglalják. Nézzünk egy kis videócskát. I need more time. Bro. Hol ment ez a csöves elit? Itt Ja, megölték itt a két kóbor bohóc. Bobol. Tehát amúgy megmarad a PoE 1 is. Vagy nem tudom, tehát ez kicsit ilyen hülye. Ez egyébként ez nagyon fura. És lehet, hogy majd egy kicsit zavaró lesz. Hogy mi? Hát, hogy megmarad úgymond a PoE 1 is. Ja, igen, de csak a sztori. Szerintem nagyobb problémák lesznek amúgy. De csak szerintem nem amúgy. És hát majd meglátjuk, hogy csinálják. Aha, ezek az italok ekte ugyanazok amúgy. Van az egyik ismerősöm, Marcinak hívják, ő szokott egyébként néha ilyen, amikor vannak nyári leárazások, akkor a Furry Love nevű játékot néha egy-két barátjának elgifteli. Ez tök jó lehet, amikor... 9 perc az a videó. Csak ezzel most nem magyarázom sokat. Jó. Nincs kedved megnézni neked is? Nem, igazából kicsit leszarom. Hogy amikor így elindítod a Steam-et, és akkor kiírja, hogy a legjobb barátod Furry Love nevű játékot elküldte, és gondolom el, amikor ott van a Steam-es inventor. It's been nearly 4 years since this beautiful man announced Path of Exile 2 on the stage at ExileCon back in 2019. Where's the time gone? Well, with ExileCon 2 just around the corner, here's everything we know about Path of Exile 2. Hello, Goldance. Path of Exile 2 will be a massive expansion of Path of Exile 1 rather than being a new standalone game. And it will introduce a new 7-act story campaign that can be played alongside the original campaign to access the shared in-game, the Atlas and mapping system we know and love. We'll also be getting some juicy graphics updates in part from engine upgrades and back-end optimizations which will make the game look more like this. 16 times the detail. There'll be plenty of new animations and environmental effects too. Just look at those arrows. And character models will be getting some updates as well, but fear not, all of the MTX you've invested your hard-earned cash into over the years will still work in Path of Exile 2.
Olyan lesz ez a Poe 2, mint a most a Csé 2. Kívánságlistámon van. One of the biggest changes coming to the game with Path of Exile 2 is the complete overhaul of the skill gem and socket system. In Path of Exile 2, instead of socketing your support gems into linked sockets in your gear, you will instead socket them directly into the active skill gem itself, which itself is then socketed into predetermined sockets in your gear. There'll be a flashy new skill gem interface to support this change. Orbs of fusing will be no more as the sockets and skill gems will always be linked, and you'll be able to find up to 3 linked skill gems from item level 1 to 19. For linked skill gems from item level 20 onward, 5 linked skill gems from item level 35 onward, and fully 6 linked skill gems starting at item level 50. Also, did you spot that multicolored socket? That's a new addition with the predetermined gear socket system in Path of Exile 2. Gear will always drop with the same number and color of sockets based on type, like this hybrid armor evasion helmet with a hybrid red and green socket, which means it can be socketed with either color of gem. Two-handed weapons will have 4 sockets, one-handed weapons and offhands will have 2 sockets each, body armors will have 2 sockets and helmets, gloves and boots will have 1 socket each. Hogyha olyan skillt használsz, akkor nem kell weapon swapolni, meg nem kell izélni, gem swapolni, meg mit tudom én, ilyegességeket. Miért a izének a gemje is megmaradnak? A weapon swapolt izének? Nem, de úgy lesz, például egy kétkezes fegyverben 4 socket lesz. Ja, igen, és ott tehát, hogy belakadsz 4 skillt egy kétkezes fegyverbe. Not bad. Full fake. While the new socket and gem system may be the largest change that Path of Exile 2 will introduce, the addition of 19 new Ascendancy classes might be the most anticipated feature. The new Ascendancies will be tied to the new campaign, so if you want to play a Juggernaut or a Pathfinder, you will still need to play through the original campaign to reach the end game. The Ranger will be getting the new Survivalist Ascendancy, with an interesting dynamic with the skill tree having defensive options on the left side and defensive on the right side. One of the offensive options, Division, grants you 2 copies of compatible skills socketed in your bow, one supported by GMP and the other by Barrage, potentially 2 7 links. Lesz konkrétan a Rangernek lesz shapeshiftingje, meg ilyenek. Például. And the multiplication skill that allows you to save your projectiles to build up larger bursts. Nem tudom, én nem szeretem, ha valami új, mert félek tőle. Most szintén ez van amúgy. Spell accuracy, anyone? The Ranger will also be getting the Beastmaster Ascendancy, which heavily supports the new shapeshifting abilities that will be coming in Path of Exile 2. This Ascendancy will grant you the Workat skill, a high crit shapeshifting ability which you won't be able to find anywhere else. You'll also be able to spec into Wild Shape to massively improve shapeshifting bonuses and keep those bonuses even when you're in human form. Sőt, majd mindjárt mondják el, ami lesz. De hogy lesz ugye, lehet macskád konkrétan. Mi van? The Ranger's third new Ascendancy, the Tactician, is possibly the most ambitious of them all. The Tactician will be able to continuously bombard areas with raining arrows and even gain multiple uses of this skill which will prevent enemies from attacking at range. Meanwhile, the Siege Warfare and Siege Breaker notables will provide massive buffs to your totems, like ensnaring enemies and making them take more ranged attack damage, and allowing the most recently placed totem to deal a lot more damage. But the most interesting of all is the Close Combat Specialist, which will enable the Tactician to use axe... Mi van? Egy olyan azt node, Close Combat Specialist. You may use melee sword and axe skills with your bow. And sword melee abilities with a bow. Ja, jó. The developers did mention that they are re-rigging animations, which have made things like bows using melee animations possible in Path of Exile 2. Pretty cool. We don't have a whole lot of information on the other Ascendancies, but we do have some names and concepts. Here's the Defiler, a new Witch Ascendancy. And the Arcanist, another Witch Ascendancy that will have a heavy focus on lightning damage and charging up energy. There's also the Reaver, a war leader ascendancy for the Marauder which will grant powerful bonuses to allies around him. And this, an unnamed Marauder ascendancy with a focus on avatars and ancestral abilities.
New ascendancies are pretty exciting, but there's also going to be new weapon types too. We know of at least two of them: the crossbow and the spear. These new weapons seem to hint at a new direction in terms of gameplay in regards to your choice of weapon, as both of them will grant new skills. Crossbows grant implicit attack skills such as Power Shot, a high-damage single-target ability. Instead of socketing attack skills, you can socket crossbow bolt types to augment the attack abilities and change what they do. We know of at least three types of bolts: armor-piercing, incendiary, and permafrost. Meanwhile, the spear will allow you to use new engage and disengage abilities to provide freedom of movement and more interesting combat. Aside from what we've already discussed in this video, there are a few more tidbits of information we have about Path of Exile 2. We know that there will be a new gem type called meta gems, which the developers described as the opposite of an active skill gem. Instead of socketing support gems into an active skill gem, you'll socket active gems into meta gems. Én azzal lepődtem inkább meg azt, hogy Like this 30 giga van a gépben, és egyébként majdnem which minden will allow you játék to turn all of your auras on bőven or megeszi a off with a 16-ot single egyébként. hotkey. Neat. Cast on critical strike support and spell totem support will also be meta gems. Speaking of spell totem, the developers also talked about tentative plans for new AI options to allow your spell totems to use skills in certain orders. In this example, they showcased a spell totem setup that will curse any uncursed enemies in the area before moving on to use other skills. On the discussion of AI, they also mentioned that monster packs will have more interesting AI in Path of Exile 2, such as patrolling areas where appropriate. Hát például olyat megcsinálnak, hogy elvég lesz, you can also expect other upgrades lesznek such ugye as UI elements, meta gemek, amiben tudsz rakni más gemeket. És például lehet olyat csinálni, meg azt is megcsinálják elvileg, hogy meg tudod azt csinálni totemmel, hogy több skillt használ, és hogy milyen sorrendben használja. Tehát, hogy például raksz egy totemet, ami curse és utána mondjuk vidert használ a curse enemin. Addig curse az enemiket, amíg nincs minden föl cursor, és utána meg videreli őket. Például. Szóval szintén annyira nem, majd hogy tök örülök valahol azt, hogy csinálnak valamit, de hogy így az meg nem tudom, nem akarom újra tanulni az egész játékot, és kicsit ezért nincs hatalmas nagy kedvem egyébként. Ezért neked abszolút nem kell újra tanulnod, ezek valamint egy expansion. És olyan, mint hogyha lenne egy expansion, azt akkor megcserégetik a dolgokat. Hát itt nem megcserégetik a dolgokat, itt teljesen más az egész. Hát új dolgok lesznek. Igen. Hát ez csak az és én ennek nem örülök. hát mert én nem szeretem ezt. Hát ez nem kell újra tanulni semmit. Tudod, az alapját a játéknak csak van egy új dolog, amit kipróbálhatsz. Mint amikor beraknak minden ligába új skilleket. Kipróbálod az új skillt. Kipróbálod az új ascendancy-t. Nem lesz új semmi. We'll likely find out that and a lot more about Path of Exile 2. Még az új story check-e nyomnod ahhoz, hogy érted, nem kell semmi újat csinálnod kb. If you've enjoyed this video, help the algorithm out by clicking the thumbs up and subscribing for more content like this in the future. I'm Dreamcore. This was everything we know about Path of Exile 2, and as always, stay tuned and stay safe. Hát ez egy alap RPG UI igazából, ezzel nem tudsz mit csinálni. Ilyen videóból simán meg lehet tanulni egy csomó mindent, amúgy például polyról is akár. Think the light you're here. My boy, I think he's possessed. De van amúgy nagyon fasz a sztoria van a polynak szerintem. It seems your prayers have been answered. Very nice. It seems your prayers have been answered. Lehet tudni amúgy, hogy egyszer ad izét? Magic in that one. Blood Mist-eset? Good. What else you got? Nem tudom, kéne valami random item.
on your guard. I'm not Nem mint ready úgy, hogy yet. nagyon itt most van értelme megírálni, meg semmi igazából, de... Hú, partiban nagyon tartom fent a formot? Hát, jó kérdés igazából. Még nem próbáltam ki, de ugye, hogyha kritelek, akkor kapok rage-et. Igazából nem is az a kérdés, hogy a formot hogy tartom fent, mert a formot talán fent tartom. Az, hogy hogyan prokoltatom a tornádót formban, szerintem az egy szarabb kérdés. De ha nagyon az lenne, akkor hol a faszom vagyok, akkor kiraknám még ezt plusz 2 pontért, és reménykedek, hogy ezzel ki tudnám sustainelni. Vagy lol, csak másik irányba mint a többiek, nem tudom. Majd kiderül, még nem, ezzel még nem partiztam a többiekkel. Az a gond, hogy ebben a játékban nem nagyon mutatja egyébként reálisan a statokat, meg nem tudsz skillre rákeresni, nem tudom az adott skill ki kéne kalkulálnom, és azért annyira... Most akkor sem lusta vagyok arra, hogy azért ennyire érdekeljen a játék amúgy. Ezért szarok rá, hogy mennyi van, de úgy érzem, hogy több kritem van, mint amennyi kéne. 100% fölött van, és az meg kicsit már DR. Alapvetően csak critből tudom fenntartani magam. Ja nem, mert van on-kill is tényleg. De amúgy szerintem leginkább az összes rage-em, ami jön, az inkább egyébként critből És ez jön. új karid amúgy, vagy ez most melyik karid? Ez most új, igen. Ez az, amit felhúztunk tegnap Dark Omen-nel. Aztán szerint kiderült, hogy egy kulcs részletet nem olvasott meg ilyen szarul volt leírva. És így brick, tehát nem működött a buildja, aztán szegényen Nem tudtam. működött neki. Mert hogy mit történt? Hát az, hogy van a Reign of Arrows nevű skill ebben a játékban, és mint kiderült, hogy a Reign of Arrows skill ebben a játékban nem hit base, hanem damage per second-es, hogyha benne állsz. És neki az volt a terve az, hogy egy ilyen bleed buildet akar csinálni, amúgy koncepciógyileg kurva jó lett volna. Csak az a gond az, hogy hogy nagyon-nagyon lassan stackeli. Színes. Ja, pedig nem lett volna rossz, és most majd lehet, hogy kipróbálj egyébként a bleed per second-es cuccokat, amúgy aztán hát, ha jó lesz. Mikor indul ez? Vagy most lett vége? Nem, ez nem indult még el. Miről beszélsz? Egy damage van, nagyon sok item kéne még, hogy jobb legyen amúgy, szerintem. Nem, akkor most lett vége. De tetszik egyébként, fényemekkel gyorsabb, mint az én másikom. Csak nagyon fura, hogy ilyen millibe kell játszani. I need more time. És arra jöttem azt, hogy szarok most a blessingekre rendesen egyébként, mert a grand blessingeket kiszedem empoweredből. Do you require aid? My child, all alone in this darkness. Please, help me find my baby. Most tudom, hol vagyok most. Tudja? Nem, itt vagyok. Ja, Fall of the... Ja, izé lesz a Void Hargan, vagy Hargon, Hartan.
Jó idolokat, ja, Nordik, találtál már jó idolokat magadnak amúgy? Az jó áldott találni abban a játékban. Igen, vágom, nem az, hogy jó idolt, hanem neki volt egy darab olyan cucc, ami kellett volna a Paladin buildjében. Mert ugye ami azt csinál, hogyha akárhányszor hitel a hammer, akkor smite-olja, és egy darabos. Lehetetlen. I'm not ready yet. Ja, nekem is kurva szar szinte úgy az összes. A dupla Life-os egyszer 2 Stoutból egy darabon van összesen, és azért már játszottam egy keveset, baszki amúgy. I'm not ready yet. Not ready yet. Csapda, ez a csapda. Csapda! Csapda! Végig csapda volt. Végig csapda volt, gyerekek, ez végig csapda volt. I need more time. Offhand 10% eséllyel? Azt hogy érted? Izére gondolsz? Ez nekem is ki van rakva. Most az nem tudom, hogy jelenleg aktív egyébként, lehet, hogy le kéne szednem. Erre gondolsz? Igen. Amúgy alapvetően megérné, szerintem. Ha lenne egy jó katanám, azt használnám amúgy. De nincs jó katanám. Mi kell ilyen mapozósat. I need more time. Idol, yes. KIJ, mikor jöttek haza? Itt van IJ a üzenődobozban. In the chat box? Inside of the chat box, yes. Yes, okay, EJ. Hello, EJ. EJ olyan 9-ig ráérek szerintem, mert utána holnap nagyon-nagyon korán kelésem van. Ha van kedv, addig mapozhatunk.